A Canva egy olyan online grafikai szerkesztő felület, ami telefonon és webhelyen is elérhető, és aminek a segítségével publikálhatod is az elkészített alkotásaidat. A közösségi média tartalmaitól kezdve a névjegykártyákat, önéletrajzokat, prezentációkat, de akár reklámajándékokat is tudsz vele készíteni. Az emberek egy része hajlamos arra, hogy még mindig a Photoshopot alkalmazza képszerkesztés céljából, azonban a Canva ennél sokkal több mindenre képes, és akkor is könnyedén megtanulható, ha nem rendelkezel semmiféle képszerkesztési tapasztalattal. A Canva bárki számára elérhető ingyenesen, csak egy e-mail cím kell hozzá, amivel regisztrálhatsz a weboldalon. Természetesen van fizetős verziója is, ami mutatósabb grafikákkal rendelkezik, de az alapverziója is tökéletes arra, hogy elkészítsük azokat a terveket, amelyre nekünk szükségünk van. Regisztrálni nagyon könnyen tudunk. A böngészőbe begépeljük, hogy www.canva.com, majd megjelenik a képen látható felület, ahol a regisztráció gombra kattintva megadhatjuk az e-mail címünket és egy hozzátartozó jelszót. Ezután már bent is vagyunk a felületen. Regisztráció után, amikor sikerült belépnetek az e-mail címetekkel és a megadott jelszavatokkal, ezt a felületet fogjátok látni. Ha szeretnénk elkezdeni egy tervet készíteni, akkor rámegyünk a terv készítése gombra, és ott ki tudjuk választani, hogy milyen fajta dokumentumot szeretnénk készíteni, lehet külön Instagramra, Facebookra, szórólapokat, plakátokat, de mi most egy átlagos Facebook bejegyzést készítsünk. Erre a gombra kattintva megjelenik ez a felület, ahol láthatjátok, hogy itt oldalt vannak különböző kis gombok, amikre lehet kattintani, úgyhogy nézzük is meg egyesével röviden, hogy mi mit tud. A terv menüpont alatt láthatjátok ezeket a különböző tervsémákat, és külön rá is tudunk keresni. Itt vannak, amiket feldob, például ha nyárral kapcsolatos summer partit vagy hasonlókat szeretnénk meghirdetni, de például rá is tudunk keresni, ha beírjuk, hogy meghívó. És akkor olyanokat fog bedobni, ahol meghívókat tudunk készíteni. Itt, ami nincsen megjelölve, jobb alsó sarokban azzal, hogy Pro, azokat ingyenesen tudjuk használni, és ha rákattintunk egy ilyenre, akkor meg is jelenik a szerkesztő felületünkben, és tudunk készíteni egy születésnapi meghívót. Az elemek menüpont alatt találhatóak különböző kis elemek, amiket be lehet szúrni a képre, ha szeretnénk, és itt is bármire szintén rá lehet keresni, például ha szeretnénk szívecskét, akkor beírjuk, hogy szív, és előhozza nekünk, hogy milyen szívecskéket tudunk alkalmazni ingyenesen a mi meghívónkon. Nagyon fontos, hogy ez a kis pro jelölés azt jelenti, hogy ezeket csak akkor tudjuk rátenni a képre, ha fizetünk érte. A következő menüpont a szöveg, ahol ki tudjuk választani, hogy címsor, vagy alcímsor, vagy sima szöveget szeretnénk írni, és ennek a rákattintásával be is szúródik a célterületre a címsor, és tudunk bele írni. Az arculatnál különböző magasabb színvonalú dolgokat tudunk kiválasztani, de itt látható, hogy mindegyik fizetős, ezért nekünk nincsen szükségünk erre a menüpontra, mert enélkül is tökéletesen tudunk dolgozni. A feltöltések sorban tudjuk feltölteni a saját képeinket, amiket be tudunk szúrni ide, egyéni igények alapján. Ha rákattintunk a fájl feltöltése gombra, akkor kihozza nekünk a saját könyvtárunkat a számítógépünkön, és ki tudjuk választani, hogy melyik képet szeretnénk feltölteni. Például kiválasztok egy képet, feltöltöm, és már meg is jelent. Betöltött és kész. Ezt egy gombhúzással át tudom ide húzni. De a későbbiekben természetesen elkészítünk közösen egy egész szerkesztett képet. A rajzolásnál tudunk rajzolni, ki tudjuk választani, hogy vékonyabbat, vastagabbat, radírozni szeretnénk, milyen színeket szeretnénk, de általában én ezt nem szoktam használni, mert annyira
nem szükséges. A projektek menüpont alatt találjuk az eddigi összes munkánkat, amiket valaha csináltunk, vagy letöltöttünk, és itt vissza tudjuk őket keresni, mert elmenti. Az alkalmazások menüpont szintén egy nagyon hasznos menüpont, mert itt tudunk különböző dolgokat még kiválasztani. Például az egyik legfontosabb, hogy a Canva nem csak képet tud szerkeszteni, hanem videót is tudunk vele készíteni. Úgyhogy ez az egyik legjobb része, és majd egy másik videóban talán megtanuljuk a videókészítést a Canva által. De most menjünk is az elejére, és kezdjünk el együtt készíteni egy közös tervet, mondjuk egy meghívót. Tudjuk választani, hogy mit szeretnénk készíteni, mi most meghívót készítünk, kiadja azokat, amelyeket ingyenesen el tudjuk készíteni, és egy kattintással, ahol nincsen projelzés, ingyenesen el is tudjuk kezdeni. Ha rákattintunk erre a szövegdobozra, tudunk beleírni, belekattintunk, ki tudjuk törölni, bele tudunk írni egyéni szöveget, viszont ha nincsen rá szükségünk, akkor rákattintunk, megjelenik ez a kis menüsor, és ki tudjuk törölni. Rá tudunk kattintani a szövegre, és tudjuk húzni, elhelyezni ott, ahol nekünk tetszik. Például beleírjuk, hogy szülinapi meghívó. A betűtípuson is tudunk állítani, és a méretén is csak összehúzzuk, és oda tesszük, ahol nekünk megfelelő. Ha belekattintunk, és kijelöljük a betűnek az egész betű szöveget, akkor itt tudjuk változtatni lefele nyomással a méretét, felfele tudjuk növelni, itt tudjuk megváltoztatni a betű típusát ezekre a típusokra. És amelyik a legjobban tetszik nekünk, vagy a legjobban illik a mi kis meghívónkhoz, azt kiválasztjuk. A betű színét is tudjuk ez alatt a menüpont alatt változtatni, ezzel elő tudjuk hívni az egész színskálát, és ki tudjuk választani, hogy milyen betű színt szeretnénk a mi meghívónkra. Mi most válasszuk a feketét, mert az a legjobban látható. Oda tudjuk írni, például, hogy kinek a szülinapja, mondjuk odaírjuk, hogy Viktória szülinapi bulija. Kijelöljük a szöveget, és lecsökkentjük a méretét, mert ez szükséges. Szerintem a színe és a típusa is maradhat. Bármikor tudunk ide-oda tologatni, vagy például, ha erre nincsen szükségünk, rákattintunk, és ahogy az előbb is mondtam, előjön a menüsor, és ki tudjuk törölni, ha nincs rá szükségünk. Erre a szövegdobozra szükségünk van, itt meg tudjuk adni, hogy például a Budapesti Corvinus Egyetem előtti tér lesz a helyszíne a bulinak. A dátumot oda tudjuk írni, 2024, 8. hó, 29-én, időpontot is tudunk írni, 18 óra 00-tól 00 óra 00-ig fog tartani a buli. És már is megszerkesztettük a meghívónkat, amire persze még rengeteg dolgot és kreativitást lehet belevinni. Szuper! Ha szeretnénk még egy kicsit alakítani rajta és beletenni egy képet is, akkor azt úgy tudjuk megtenni, hogy a feltöltések menüpontra megyünk, fájlok feltöltése, ekkor megjelenik a saját könyvtárunk. Ha már előtte lementettünk egy képet, vagy elterveztük, mit szeretnénk, beírjuk, feltöltjük, szuper, fel is töltött, rákattintunk, és ide húzzuk a képre.
Szuper, rátette. Ezt csak így összehúzzuk a jobb felső sarokból, és bárhova oda tudjuk illeszteni, ahova éppen illik, vagy ahova szeretnénk. Szuper! Sokkal több kreativitást is lehet belevinni egy meghívó elkészítésébe, de ennyi éppen elegendő volt ahhoz, hogy elérjük a célunkat. Ha szeretnénk a képet elmenteni, akkor a megosztás gombra kattintunk, itt a letöltés gombra, és még egyszer a letöltés gombra. Ekkor szépen letölti nekünk a képet, amit itt megtalálunk, megnyitjuk, és itt is van a képünk, amit át tudunk nevezni, például szülinapi meghívó. El tudjuk dönteni, hogy hova szeretnénk, hogy kerüljön, az íróasztalunkra, Entert ütünk, és a megfelelő helyre el is mentődött a mi szülinapi meghívónk.